május 19-e és 21-e között a szezon első murvás futamával, a Szombathely rallival folytatódnak az országos rallibajnokság küzdelmei. A verseny 0. napján a hivatalos rajtot megelőzően a világ és az Európa-bajnokság mintájára került sor a kvalifikációra. Itt a bajnokság első 15 helyezett párosa sorakozott fel, hogy 3 kilométeres kör után a leggyorsabb pilóta elsőként kiválaszthassa a szombati rajt helyét. A kvalifikáción a Hadik András, Turán Frigyes és Ranga Péter 3-as holtversenyben autózta a legjobb időt, míg a 4. helyet Botka Dávid csípte meg a Citroën DS3 R5-tel. Úgy tartják, hogy az Izeum Rally a jól megválasztott féktávok és a pontos kigyorsítások versenye. Az első nap 6 szakasz várt a mezőnyre, a 9,5 kilométeres Acsát-Szeleste és a 8,5 kilométeres szombathelyi rallikatlan szerepelt 3 körben a szombati időtervben. A kora esti szervízben a dobogósok értékelték 60 gyorsasági kilométer után az addig történteket. Több esélyes, tehát erre az előnyre nem lehet ráülni, ezt abszolút nyugodtan kijelenthetjük. Jó lett volna, őszintén én bíztam abban, hogy együtt lesz a mezőny, és bíztam abban, hogy esetleg lehet majd egy ilyen 3.-4. pozícióra szemet vetni, de annyira, vagy lett egy pár másodperc a 3.-4. helyezethez képest. Most ezt az előnyt, ez közel 20 másodperc elengedni, azért, hogy holnap esetleg az első körben ezt le lehet-e dolgozni, ezt már nem biztos, hogy le lehet. Ahhoz túl gyors itt most már mindenki. Attól függetlenül, hogy holnap a Norbi elől megy, biztos, hogy gyorsan fog menni, de ebből még úgy gondolom, hogy lehet valami, mert lőtávolon belül vagyunk. Egyébként nem akartam elsőnek menni holnap, de szerettem volna azért egy kicsit közelebb lenni. De hát sajnos a második kört rontottuk el, egy kicsit elóvatoskodtam, ott kaptam sokat, aránylag sokat, de ettől függetlenül minden rendben van. Az autó tökéletesen működik, minden oké. Nem egyszerű, mert mögöttünk nagyon jönnek a srácok, mindenki nagyon gyors szerintem, és reálisan talán, hogyha ezt meg tudnánk tartani, akkor szerintem elégedettek lennénk. Hát, hogy azért is nyertük meg az első gyorsot, mert nagyon felbosszantott ez a történés minket. Szépen közlekedtünk 50-nel az egyik faluba, talán Söptén, és a rendőr kiugrott elég, megállított, aztán beszélt ilyen 3-4 percen keresztül, mondtuk neki, hogy sietnénk, mert időre vagyunk, de nem akart belőle engedni. Aztán utána próbáltunk azért sietni az etapon, amennyire tudtunk, de sajnos kikéstünk az első gyorsnak a rajtjából. És ez miatt kaptuk ezt a 10 másodpercet, amit most adunk be azért egy kérvényt, és remélem, hogy jóvá írják, mert ez igazából nem a mi hibánkból történt, ez a késés, akkor elég jól állunk, úgy gondolom.